Sziasztok, ez itt a Szoba Podcast. első évad, második adás. A mai adásban a GTA 6-ról lesz szó. Na hát GTA 6. Mit tudunk róla, mikor jön, milyen lesz. Gábor kicsit részletesebben készült, mint én, meg ő több benne is van a GTA-ből, többet játszik vele, mint én. De én is fogom nyomni nyilván a GTA 6-tal. És akkor kezdjük a elején, amiket összeírtál. Ja, hát igazából egy 500 liter szeretnék az 5-tel, hogy mi jobb, mi nem. A GTA 5 az ugye 2000, a legelső előzetes az 2011. november 2-án jelent meg. A GTA 6-ot most már harmadik, vagy nem tudom hányadik megjelenési dátum, 2025 ősze. Szerintem ez kicsit csúszni fog, mert annyira fognak vele játszani, hogy nem tudnak annyit legyártani CD-be szerintem, hogy az annyi ember. Amelyek erre biztos számítanak, 5 után azért ott is nagy hype-ja volt. Azért gondolj be, 3 évesek voltunk, amikor megjelent az első. Nem? Ja nem. Egy évesek voltunk, amikor bejelentették, vagy hogy volt első előzetes GTA-ból, és akkor most már vagyunk 14-ek, most már jön a 6, de még annak is csak az előzetese. 13 év volt az 5? 13, nem? Az igen. Akkor még mekkorák voltunk, járni nem tudtunk. Hát, ja. Én amúgy személy szerint nagyon várom a GTA-t, kíváncsi vagyok arra, mennyibe fog fájni, meg hogy megéri el, hogy milyen lesz a grafikája. De kíváncsi. Igen, nekem ezzel vannak már teóriám ezzel kapcsolatban, nem tetszik. Nekem ez a GTA 6 grafikája, vagy így a grafika szép is, grafika szép is jó, tehát hogy ugye ez a fiktív mennyben fog megint játszódni, ugye, igen, az a gyakorlatilag ugyanaz, mint Vice City. Igen. Hát ugye GTA az elég, tehát hogy azon nincsen túl sokat mondani. Hol is játszódik? Los Angeles? Az ott Los Santos. Tényleg Los Angeles, ja. És akkor mit tudsz még róla? Igazából ugyanúgy, mint az 5 Rage MP-be az lett az engine. Ja, Rage. Igen. Igazából egy elég combos gép fog hozzá kelleni, egy combos. ez bőven, tehát egy piac, szóval egy legjobb kaphatat. De várja, szerintem addigra meg fog jelenni a jó, 50-es széria. Addigra kijön egy pár. És gondolj bele, most kerül a 40-90, a 24... Mi? A 40-90? 1 millió súrója. Ja, 40-90, nem beszélő. A 24 GB, és akkor gondolj bele, megjelenik a 50-90. Oké, hogy a 30-80 olcsóbb lesz, de hogy a 50-90 mondjuk ennyibe fog fájni. Hát szerintem, hogy ilyen 1 millió 3, vagy az is lehet, hogy olcsóbb lesz. Már nem tudnak azon mit csinálni, mert most megnövelik a 48-ra RAM-ot, vagy nem RAM, mi annak a neve, vagy a videokártya RAM-ot, hát nem, a videokártya memóriát, az nem tudsz mit csinálni, és szerintem olcsóbb lesz, mint a 49. Hát, én igazából nem tudom, mert tehát, hogy így kb. Kell egy millió 100 000, hogy tudjál GTA-zni, mert most lehet kulcsokat kapni így előzetesbe, GTA 6-hoz, 30-40 ezerért. 30-40 ezer kulcs. A kulcs. Azt vehetsz így izén. 3 darab van fenn. Ja, eBay-en gondolom, hogy hol. Azt gondolom. Windows 11 lesz csak elérhető, ami... Jó, de addigra biztos megjelenik szerintem a 12 vagy a 11 Pro, hát nem tudom, van-e már? Szerintem jobb lesz a 11, mint most van. Most ez... Igazából egy i9 kell hozzá, vagy egy Ryzen 5. Nek az egész futott verziója. 150 GB lesz alapból, a GTA 5 most 150 GB, de úgy, hogy gyakorlatilag jött vagy hozzá 10-15 frissítés 13 év alatt.
Jó, és azt el kell mondani, mondta a Gábor, 1.100.000 kell ahhoz, hogy GTA, ez így nem igaz, hanem akkor kell, hogyha PC-n akarsz játszani. Mert meg fog jelenni a PS5 Pro valamikor olyan előtt, és az biztos nem 1 millió lesz, az max ilyen 300-400 000 lesz. Hogyha a PC-n szeretnéd, de ugye a PC később fog megjelenni konzolon. De nem. Elvileg PC-n korábban. Hát egy Nem. időpontra tervezik, de úgyis csúszni fog. Hát PC-re biztos később lesz, szerintem az lesz egy 25 vagy 26 eleje. 25 év. Hát vége. Ja, vagy 26 eleje. Ebből is egy évvel később jött ki a PC, és na mindegy. Meg jön ki a új Xbox is talán jön, úgyhogy olcsóban is lehet gételni, de hogyha maximum grafikán akarsz, mit tudom, 60 FPS, akkor kell hozzá egy izmos gép. 35 GB RAM-mal. Hát igazából ezek a minimum követelményei előzetesben, amit Az biztos enyhítenek, mert azt sokan nem engedhetik meg maguknak, hogy hú, a kisfiam GTA-zni akar, akkor be kell durrantani egy milliós gépet. Hát igen, az azért egy eléggé. Hát kell hozzá money. De hát szerintem, meg most vett egy GTA 6-ot hozzá 32 GB RAM-ot, meg 38-at, azt lehet, hogy annyira ki se tudod használni. Hát, hogy érted, most GTA-zol, tök jó, tudom, 60 FPS-be, de ahhoz képest most lehet, hogy lesz olyan játék, amivel tudsz már itt a max grafikán játszani ezzel a géppel, de hogy annyi nem tudod kihasználni, hogy így sok értelme nincs meg benned. Úgyhogy szerintem, de lehet, hogy megjelenik a úgy nem tudom mi, azt is ilyen PC kell hozzá, hogy élvezhetően játszál, de szerintem kicsit túltolták a grafikát, hogy így biztos kevesebben fognak játszani, vagy hát nem biztos, mert mindenki konzolon fog akkor játszani, és rádúlja egy billentyűzetet. Nem tudom, ezt még nem tudjuk, meglátjuk. Még év. Még pár év, ez megjelenik. És ennyit tudtál még? Úgy nagyjából ennyit, igen, de még szeretném összehasonlítani az öt. A grafikája ez mindenképpen jobb lesz. Hát az... Erre egy tökéletes példa a Forza 4 Forza 5-nek a cucca. Ja. Nem sokba változott a játék. Játékban újabb Hát dolgok a nagyjából. meta nem változott, hogy ugyanaz a lényeg, csak szebb. Kb. Ennyi, és azért kell elég sok dolog hozzá. Úgy lehet azért kell amúgy ilyen gép hozzá, mert akkor lesz a map, hogy nem tudod betölteni, az annyi az élet. Igen, elvileg egy eléggé nagy map Hát van lesz. kétszer vagy háromszor akkor a map lesz, hogy mekkora. Az durva lesz az. Hát, vagy nem tudom, most vagy valami Assassin's Creed, vagy valami God of War maphoz hasonlítják, a méretét. Assassin's Creed, azt hiszem, azt mondták, hogy az is ekkora. Ahhoz hasonló, tehát hogy Azt hiszem annál is, ez lesz olyan játék, aminek a legnagyobb lesz a térképe, ami ugye szabadon járható, úgyhogy biztos kár, lesz, el akarsz A-ból B-be jutni. Meg hát egy gyors kocsival így is most már a reptérről konkrétan Paleto Bay-nek a teteje az olyan hát jó, de 6-7 perc. jó, ott Belész. még biztos nem lesz az egész map város, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy mennyien fognak, mekkora lesz ezért, de az is lehet, hogy megjelenik, mindenki játszik vele egy hétig, aztán senki nem fog meg, mert olyan szar lesz. Lehet, hogy óriás térkép lesz, meg nem tudom, új grafika, de lehet, hogy a játékmenet, meg hogy nem lesz annyi mission, vagy nem tudom, nincs benne lehetőség. Ezen az a GTA 5 azért lettél felkapott, mert annyi lehetőség van benne, hogy ilyen open world, ami hogy azt csinálsz, amit akarsz, hogy felrobbantod összes, mit tudom, motort, vagy motorot, vagy összes helikoptert, vagy szaladsz a rendőröktől, mert ötös körözésed van. Lehet, hogy az már rendőrök is lehet olyan erősek lesznek, hogy kilőnek a elsőre az autóba, és akkor nem lesz olyan élvezhető a játék. Mert De ez most szerintem úgy túl van hype-olva, mert az emberek ki voltak már erre éhez, hogy végre. Hát
Én szerintem ez nem olyan fogja megélni, tehát hogy ott az 5 jó, már egy kicsit elavult, unalmas, nem tudnak nagyon új dolgot mutatni benne, de azért még próbálkoznak, így utolsó lehelítjük el GTA 5-tel. De az 5-nek ott van. Biztos azzal is fognak játszani utána. Az 5-nek az RP a legnagyobb értető igazából szerintem. Igen, arra is gondolom, milyen lesz a RP-je. Elvileg be akarják konkrétan egy játszható menüpontnak akarják berakni, mint most az online. Ja, nem tudom, én még nem RP-ztem soha. Csak a Zsuzsi atyától szoktam néha látni. Jó, hát azzal vannak kicsigén, az hát nem mindig az RP keretein belül megfelelő dolog, amit ő csinál. Meg ott is a GTA 5 alapot a RP-szetsz, online-ozhatsz, vagy story game-ezhetsz. És akkor van, mit tudom, hány ilyen mellékjáték, meg nem tudom mi a neve. Az a, hát tudod, ilyen D-játék, vagy amik ilyen külön story, vagy mi. Abban is ott már annyi lehetőség van. Akkor bemész online-ba, és azt csinálod, amit akarsz. Amikor, meg bármit. Úgyhogy szerintem ezért ilyen népszerű, mert sok lehetőség van benne. Igen, mindenképpen hát. Nem tudom. Igazából szerintem egy jó játék lesz biztos, csak Jó játék lesz, csak szerintem túl van hype-olva, hogy mire megjelenik, addigra mehet, hogy most jelent meg, csak most már nem is akarok vele játszani. De addigra egy elveszik a varázs, hogy az kell, hogy megjelenik az első trailer, és akkor mit tudom, várnak egy évet maximum, vagy felet, mert akkor elveszik a hype. hát nem lesz úgy meg az a dolog. GTA 5-en mai napig viszonylag egész sokan játszanak. Tehát, hogy készült hozzá 2 különböző kliens is, ami így belül tudsz RP-zni. Meg igazából vannak ilyen deathmatch szerverek, amikre ez van kiélezve. Meg hát többféle ilyen szerver, bizony utasszállítós game, meg ilyenek. Ja, van sok minden benne. Meg... Ja, hogy tök jó, hogy barátokkal is tudsz játszani, meg tényleg annyi minden van benne, hogy mindent elmondani, hogy mennyi mindent csinálhatsz, bankot rabolhatsz, kaszinózhatsz, fölrobbantod. A kaszinót 2 ember kell. Miért? Úgy lehet felepezni csak, hogy a kaszinó helyzet elindulni. Tényleg. Igen. A kajó pedig a legmegérősebb egyedül. Majd nyomjunk GTA stream. Lehet, vagy. Jó lesz az. De igazából én várom, kíváncsi vagyok rá, hogy milyen lesz a hangulata. Mert amit mondtam, hogy elveszik a hype, annak lehet, hogy másik oldal lesz, hogy lehet, hogy ezért csinálja Rockstar, hogy ennyit várnak, hogy megjelenjen egy játék a trailer után, hogy az emberekben benne van, hogy mikor jön a GTA, meg tologatják azért, és akkor számít, már csak 1 év 10 nap, már csak 1 év, mit tudom, 257 nap, hogy így várják már, csak szerintem túl sok ez a, nem tudom, 2 év, vagy mikor jön meg az első trailer? Tavaly, nem? Vagy tavasz? Aztán tavaly év végén talán. Nem, ja, március volt, nem idén. Hát a trailer az igen. Hát a trailer, igen. Az idén már március környékén. De úgy akkor tavaly télen libegtették be, hogy le. És akkor már így nagyon elkezdték felkapni. Hát azt mindenki tudta, hogy lesz következő rész, nagyon játszottak, csak hogy mikor, hogy ebből évtizedbe, vagy évezredbe. Meg szerintem ezt jól csinálja Rockstar, nem mit tudom én. Nem tudok példát mondani, hogy most is 13-ban nem a legutolsó game a Rockstarnak, amilyen nagy volt, az a Red Dead Redemption 2 volt. És azt hiszem az 18-ban jelent meg. Jól csinálják, hogy tudom, 5 évenként kidobnak, sőt több mint 5 év. Nem az van, minden évben kidobnak el, mint például a FIFA, hogy minden évben kidobnak egy játékot. Vagy a kod. Hát, vagy a kod, igen, és akkor 20 000 vett meg, és akkor játszol egy évet. Jó, ez azért jobb a FIFA, mert ugye azzal már nem játszol utána a koddal, meg még egy csomóan játszanak, mint tudom, a Warzone-nal, vagy a Black Ops 2-vel, vagy a nem tudom, azért jó a FIFA, és ugye megveszed, mit tudom, a 22-t, akkor azzal már 23 nem fogsz játszani. Mert ott az új, és azt veszi mindenki. És ezt csinálja szerintem jól a Rockstar, hogy mit tudom, hogy ilyen ritkábban rakja egy játékot, és azt így jó felhájpolja,
jól megcsináljon, ne legyen túl bugos, meg hibás, és akkor kidobnak, mit tudom, 6 évenként egy játék, és azzal mindenki azzal fog játszani a következő 2 év, és szerintem ezt csinálják jól. Hát igen. Jól csinálják, csak úgy, hát most ez, hogy kiszivárogtattak majd évvel előtte, Hát igen, hogy bizonyos, hogy el fog veszni így a hype az egésznek a végére, már amikor megjelenik. Tehát egy hetet maximum úgy nagyon fel lesz kaput, mert meg megy le. azt hallottad, hogy kitörte fel a zét? Nem. A új trailert, egy Azt nem. kis csávó egy iPad-en. Úgy szivárgott ki a trailer, egy iPad-del föltört ezt. Úgyhogy ezt nem jól csinálták, hogy egy iPad-del föl lehetett törni bár a mai világban, de ez már másik téma. Maradjunk a GTA-nél. Hát ehhez igazából hasonló, hogy a World of Tanks csak ott egy játék volt, hogy azt csinálja a Wargaming, hogy folyamatosan újítja, hoz be újabb tankágakat, minden újabb dolgokat, de egy idő után már így lemegy a játék, és így az embernek nincs annyira kedve játszani vele, tehát és nem pörög annyira, vannak túl jó tankok, amikkel ellen konkrétan lehetetlen nyerni. Egy v 1 például, tehát hogy nem tudom. Hát igen, ez a GTA varázsa szerintem, hogy ez a titka, hogy óriási map van, sok lehetőség, és ez sokáig játszod, és van időt kijátszani. Mert például szerintem ilyen a Minecraft is, hogy mire megjelenik a új verzió, addigra még föl se fedeztem az előzőt, hogy ez a varázsa szerintem sok lehetőség van, és sok idejű, sok időt van vele játszani. De már a Red Dead-et is mondták, hogy az is óriási játék volt, hogy az is óriási áttöréseket ért át játék szintéren. Ez is olyan szép meg, hogy látod a ló megy a hóba, és akkor ott marad, vagy a cigifüst, hogy megy, meg ilyenek azért. Ott is már az is egy áttörés volt szerintem, és az megalapozta ennek a hype-ját, hogy akkor vajon milyen lesz a GTA 6, és szerintem ezért óriási hype-ja. És amúgy mi az az ára, miért már nem vennéd meg? Hát nekem már ez a 40 000 is olyan, Hát az igen, az is olyan, hogy már húzom rá a számot, de 50 fölött biztos, hogy nem. jó, de ha belegondolsz, akkor a IFC 25, ami igaz, még nem jelent meg, az is most 40 000. És a GTA-t tudod inkább megvenned, és játszol vele, mit tudom, 6 évig, mint a Hát, IFC-t, játszol vele 10 hónapig, és akkor soha többet. És szerintem megéri, hogy jobban megéri a GTA, mint a FIFA, vagy a IFC. igen. Én igazából igazából amit úgy én mondanék reális árnak ennek, ez így 30 000. Hát ja, maximum 25-30 000. Most is a GTA ott most megint 10 000 forint. Az úgy reális ár, és havonta reakciózzák 5 000-re. Meg a elején biztos meg lehet majd venni ilyen előzetesként, amikor úgy tudom, egy hónap van a megjelenésig, és akkor úgy biztos sokan behúzzák majd, akármennyibe is kerül meg. Szerintem aki ilyen GTA rajongó, és csak azért fog venni PS1 Pro-t, hogy GTA az bármennyire megvesz, hogy az nem érdekli, hogy vesz 300 000 egy PS5 Pro-t, meg még mit tudom, 30 000 egy GTA 6-ot, úgyhogy aki ilyen vérbeli rajongó, az nem számít a pénz, annak csak a játékélmény. Hát igen, csak itt az RP-sekkel szúrnak ki nagyon a rockstárosok. Hogy PC-hez hát elég durva gép kell hozzá, hogy tudja normálisan PS-en is futtatni. lehet RP-zni. Nem, mert nem tudod úgy, nincs annyi gombod, meg nem tudod úgy hangot Ja. beküldeni. Tehát, hogy Ja. Akkor lehet, nem? Csak nem jó. hát nem tudja, nem érzékeli azt. Lehet ezt már megoldják a 6-ban, Lehet, az 5-ben nem érzékeli. kontrollerben is megoldják. Végül meg lehet oldani, hogy PS-ről játszál billentyűzete, hogyha az a lényeg. Hát igen, csak a hangot nem tudja úgy közvetíteni a mikrofonon Ja. keresztül. Ugye? Hát jó, de azt vesz egy jó fejhallgatót, annak egész jó mikrofonja van. De nem azért, tehát, hogy a tévére úgy nem tudja Ja, hogy magára a hangot.
a dolog. Ja, hogy igen, hogy először a PS-ben, értem, igen. Igen, az fontos szempont, de hát nem tudom. Vagy van egy jobbik verzió, hát mondjuk most PS-en a TextRP-t, amivel most én játszok. Hát hogy gyakorlatilag ott nem beszélsz, hanem írsz. De egy mondatot például, és akkor azt mondod, amit leírsz. Értem. Úgyhogy összesítve mindketten nagyon várjuk a GTA-t, a újat, de szerintem ezzel nem csak mi vagyunk így. Hát nálam az ismeretségi körömben azért vannak egy jó páran. Olyan is, aki nem. Meg egy csomó olyan is van, hogy ő nem nagy nem gétezik, de azt azért kipróbálja, mindenki ezzel játszik. Úgyhogy mindketten nagyon várjuk, és kíváncsiak is vagyunk, hogy milyen gép kell hozzá, meg milyen technológia kell ahhoz, hogy tudja GTA-zni, de meglátjuk majd. Úgyhogy köszönjük szépen, itt voltatok a mai részben is, a mai adásban, találkozunk egy következőben, sziasztok! Hello.